Egyedül leszek amúgy, az Ákos nagyon sokat ivott tegnap, aztán én nem lesz ma, szóval ez ilyen szóló stream lesz. Tesó, te mit csinálsz itt? Mi van a kezedbe? Mi a... Hol vagy? Tesó, hol Tesó, vagyunk? fogd meg rohadt gyorsan, azt kezdjük a mit stream. kamerázol engem? És live-ba vagyunk? Van itt egy térkép. 8 feladattal és egy büntetéssel. Az lesz a lényeg, hogy egy timerrel indul felül 3 órára, ha jól tudom. Ha nem sikerült teljesíteni ezt a 8 feladatot, akkor egy misztikus büntetés vár ránk, ez elég furcsa hallottam, hogy. Amire el szeretnénk kerülni, tehát akkor most vissza is állítom, és kezdjük szerintem gyorsan ezt az egészet. Tehát a múltkor beszopattál, ezért Igen. én csináltam neked egy... Jaj, de lopja az én poénomat, de mi ez? Tesó, E-card. rosszul nyomtattam ki, tesó! Én ezt büszkén vállom. Nekem is megvan. Amelyikünk először megmozdul, az meleg. Hopp, lebukott! Peti leveszi és ott hagyja a cipőt. Ezt lőjétek el, Peti nem tudja, hogy ezt beállítottam. Tehát, hogy várj, hadd mutassam meg. Tesó, de hülye vagy! Várja, nézd. Peti, ha valaki ezt belomja ezt a csatornapontot, akkor az... De mutasd már! Az be is nyomtál, te idióta! Tényleg? Jó van. Ott hagytam. Várja, menjél, testvére. Menjünk. De már a kőbája van a kezében, nem tudod kitakarni. Közfőnök! They told me that's the best beer in Hungary. Azt mondták, hogy ez a legjobb sör! Az mindegy, az egy gag. Az a lényeg, hogy felírtam egy számot 1 és 100 között. Arra kérlek szépen, hogy mondd el, hogy melyik számra gondoltál. Fú, és miért 28-ra, hogy volt valami különös? Because, yeah, az az én különleges számom. Na, De megint berakták, hogy hagyjam a cipőmet ide. Hát de ember, de az a baj, hogy mindenhol víz van. Jézusom, mit csinál a bro? Nyerjél! 3, 2, 1! Szia, anya! Igen. Beszélhetnék valami már valamit, amúgy nagyon régóta. Mi van? Hát buzi vagyok, magyar szóval. Meleg vagyok. És most te hol vagy? Hát itt fel a Dákon, csak hát az a baj, hogy meleg vagyok. Ez nagyon nagy probléma lenne? Eléggé, de miért vagy most buzi? Hát, mert én úgy döntöttem, hogy a fiúkhoz vonzódok. Igen. Akkor mindjárt oda megyek az elfő. Ne, vicc volt. Videósok kérték, mondtam. Akkor megverlek. Videósokkal csináltuk. Az, hogy buzi vagy? Ne! TikTokra ment! Az, hogy buzi vagy? Nem! a nadrágodat vedd már fel, léci. Vicceltünk. De most ha ezt kirakod, hogy te buzi vagy, De nem vagyok! akkor mindenki azt mondja, hogy buzi vagy. De nem vagyok! Vicceltünk! Én is kételkedek. Ne! Ez TikTokra megy, még a hangod is vicceltünk. Lerakta? Van egy ilyen is, hogy be kell szkenneltetnünk egy idegennel egy QR kódot, amit igazából nem nagyon szoktak az emberek, mert lehet, hogy a vírus is. Szkenneljétek be, Hogy mit hoz ki? szkenneljétek be, mondjuk ez csak azt tudja, aki gépről néz, vagy a kéttelóval nyomja. Szkennelve, kamerával be kell szkennelni. 1 millió V-Buck, tesó. Én se. Mi? Nyisd meg! Bróék, azt hitték kapnak valamit. Na, én itt leveszem bármikor, srácok, most küldjétek. Ó, bassz meg, ez még vizesebb! Azt a kurva. Na jó, ezt befejeztük. Biztos, hogy nem te rohadék. Az a baj, hogy te akkora patkája vagy, hogy te ez képes. Mit gondoltnak bent az emberek? Mennyi az idő? Srácok, mennyi idő van még? Nem látom. Nézd itt az óra, látod, úgy kell hogy az órát, hogy 17 óra 15 perc! Hű, óra! Egy burgerbe 2 hús. Az is jó. Hát szerintem azért szavazást indítsunk azért. Érzéssel az alkalról csapódjanak le. Köszönjük szépen, további szép estét! Halljátok? Szerintem van egy kis baj. Tehát én ott hagytam a cipőmet. Bazd meg, te hülyeget! Addig írtátok, hogy vigyem a cipőmet, hogy küldtétek az ajándékokat, hogy tényleg a taxiba hagytam. Gyerekek, Change here for Metro Line M4. nem vicces. Őszintén, és meglát engem egy csaj, és annyit lát, szó szerint, hogy nincs rajtam cipő. Mit fog mondani, tesó? Hát az, hogy de nem kell mutatnod, hogy nincs cipő, tehát hogy azt le kell takarni, tehát hogy úgy mész oda, de így goblinba átmegy. Jaj, de ez nagyon kellemetlen, bazd, mert még a banánjelmet is ám akartad rakni. Várj, azért ne fussunk ennyire, mert gyorsabban merül az aksi, tesó. Dehogy is. De, ilyenkor tényleg összerázod a neutronokat, meg a protonokat. Hol van Jimmy Neutron, bazd meg! 20 percünk van, oda van, oké, minden jó? Akkor siessünk 20 perc, Jó. 2 randi, vagy nem, 2 csaj, 1 randi. Ó, egyre jobban esik az eső is, tesó, lábam lefagy. Cipő nélkül nem jó az élet, Cipő srácok. nélkül Legyetek mit élet? hálásak, hogy van cipőtök amúgy. 10.000 követőnél ezt nyomunk egy 24 órás live-ot. Ja, 5000-nél meg egy 12 órásot, szóval inkább azt mondom, mert az hamarabb eljön. Cipőm még azóta sincs. Tesóvá, nem is érzem a lábam. Hogy nem, látsátok, nem hozunk, tényleg üres az egész.
Vagyok ide, srácok. Szia! Esetleg megkérdezhetem, hogy egy rendezvúra lennél esetleg elmenni kettesben egy hotelszobába? Hogy senki nincs előttem. A srácok, szerintem lezárjuk a live-ot. Hát ahogy látjátok, Nem sikerült holnap. a cipőnél még mindig nincs meg. A srácok, figyeljetek, köszönjük Én szépen lelövöm a mindenkinek. live-ot, köszönjük szépen, így voltak, reméljük kurva jól éreztétek magatokat.